Megköszöntelek titeket, és nagyon jó volt dicsőíteni így az Urat. Így éreztem, hogy megnyugodott így a szívem és a lelkem, és így hiszitek azt, hogy a dicsőítő szemlélet így át tudja változtatni a gondolkodásmódunkat egy másik irányba, és a szívünket egy teljesen más szintre emeli. És csak így sokat gondolkoztam azon, hogy így mit hozzak így nektek, így témának, és így kértem a Szent Szellemet, hogy így mutassa meg, hogy mi az, amire így szükségünk van mindannyiunknak, nekem is, és nektek is, és ugye láthattátok a címet, hogy szívből megújulva lett a cím, és igazándiból így azt hozta fel bennem a Szent Szellem, hogy hogyan tudjuk megnyerni az elménkben zajló csatát Isten igazsága és Isten igéje alapján, mert azt gondolom, hogy nagyon sokunk életébe sok hazugságot beszélt az ördög. Sok hazugságot hittünk el a múltunkból, jött traumákból, vagy akár megbélyegeztek minket, akár a barátaink, akár a családtagjaink, vagy csak van egy berögződött szokásunk, hogyha például rossz kedvünk van, lehet, hogy elmegyünk meginni egy italt, vagy bulizni, és ezekben menekülünk, vagy éppen elkezdjük költekezni, vagy enni csokit, vagy elkezdjük magunkat másokhoz mérni, és igazítani, és azt hiszem, hogy Isten szeretné ezeket a hazugságokat lerombolni az elménkbe, és azt hiszem, hogy az életünk irányát az határozza meg, hogy hogyan gondolkodunk a szívünkben. Azt írja a Példabeszédek 23:7-ben az ige, egy angol fordításban néztem meg, hogy ahogyan gondolkodik ő, olyan a szívében. És én is észrevettem azt, hogy ahogyan gondolkodok ma az életemről, vagy így a jövőmről, tehát olyan lesz a holnapom is. És így arra jöttem rá, hogy így olvastam így Pál tanításait, hogy Pálnak a tanításai arra mutatnak rá többnyire, hogy hogyan nyerjük meg az elménkben zajló csatát Isten igéje által. És így tanulmányoztam az igéket, és kis gyűjtöttem egy párat nektek. És hát szerintem az elménkben tudjuk megnyerni, vagy elveszíteni a csatát, és fontos az, hogy észrevegyük, hogy folyamatos támadás alatt áll az elménk, és ahogy így szövetséget kötünk Jézussal, így bekerülünk egy ilyen háborús zónába, és észre kell vennünk, mert az ördög többnyire súnyi módon próbál így lapulni, és így, hogy ne tudjunk a létezéséről, hiszen azt mondja a János 10:10-ben az írás, hogy az ördög azért jött, hogy lopjon, öljön és pusztítson, de Jézus azt mondta, hogy én azért jöttem, hogy nektek életetek legyen. És Jézus azért jött, hogy nekünk életünk legyen, és nem romlást akar az életünkre, nem akarja, hogy hazugságokban éljünk. Utána azt mondja az 1 Péter 5:8-ban az írás, hogy az ellenségetek, mint ordító oroszlán, szerte jár a világban, és azt keresi folyamatosan, hogy kit nyeljen el. És azt gondolom, hogy észre kell vennünk, hogy azok a hazugságok, amik az elménkben vannak, azok az ördögtől vannak, és azt gondolom, hogy amivel nem szállunk szemben, azt a csatát nem tudjuk megnyerni. Ez olyan például, mintha Magyarországot megtámadná egy másik ország, mondjuk Oroszország, és Magyarország nem tudna a csatáról, és nem lenne felfegyverkezve Magyarország, így elveszítenénk a csatát. És azt hiszem, hogy fontos az, hogy megtanuljunk szellemileg felfegyverkezve lenni, és Isten igéjével telve lenni. És csak így szerintem megakadályozza a sok hazugság az, hogy teljes örömmel és szabadon éljünk így az életünket, és a Krisztusban való életünket, és megakadályozza a sok hazugság az, hogy belelépjünk Isten elhívásába, és hogy egy bővölködő életünk legyen, és hogy átvegyük azokat az ígéreteket Istentől, amit ő szánt nekünk az életünkre. És csak szerintem, hogyha folyamatosan a problémáinkról gondolkodunk, akkor azok egy idő után el fognak minket borítani, és így egyre nyomorultabbá válik az életünk, ha
ha áldozatként állítjuk be magunkat, akkor egyre inkább áldozathoz illően fogunk viselkedni, és ha azt gondoljuk, hogy nem vagyunk valamire képesek, akkor egy idő után elveszítjük a reményt, és nem is leszünk rá képesek, mert az ördög meg akarja akadályozni minél inkább Istennek a bővölködő munkáját az életünkbe. És csak így azt hiszem, hogy kaptunk Páltól egy utasítást, és egy ilyen tippet, az pedig a 2 Korintus 10:3-tól az 5-ig, 5-ös igeversig írja, hogy mert igaz, hogy ebben a testben élünk, de nem közönséges fegyverekkel harcolunk, ahogyan az emberek szoktak. A mi fegyvereink nem emberalkotta eszközök, hanem szellemi fegyverek, amelyek Isten ereje által hatásosak. Ezekkel le tudunk rombolni minden büszke erődítményt, amelyet az ellenség azért épített, hogy Isten igazi megismerését akadályozza. Le is rombolunk minden emberi okoskodást és vitatkozást, és foglyul ejtünk minden gondolatot, hogy engedelmeskedjen a Krisztusnak. És csak így, ahogy ezt olvastam, hogy azt mondja Pál benne, hogy ezek a szellemi fegyverek, amiket Istentől kaptunk, azt írja, hogy Isten ereje által ezek hatásosak. És ezekkel kell, Isten igéjével kell, hogy telve legyen a szívünk az, hogy le tudjuk bomlasztani az ellenség által épített erődítményeket. És meg kell engednünk az, hogy Isten legyen a gondolataink felett az Úr, és át kell adnunk a mi gondolatainkat neki ahhoz, hogy az ő igéje át tudja formálni a mi gondolatainkat. És az Ézsaiás 55:8-9-ben azt írja az írás, hogy ugye azt mondja Isten, hogy az én gondolataim nem a ti gondolataitok. És azt mondja, hogy amennyivel magasabb az ég a földnél, nekem annyival magasabbak az én gondolataim a ti gondolataitoknál. És ahogy így olvastam ezt az igeverset, csak így az jött fel bennem, hogy Isten azt szeretné, hogy a mi gondolatainkat igazítsuk az ő gondolataihoz, mert ő nem fog lejönni a mi szintünkre, nem fog lejönni és azt gondolni, amit mi gondolunk, mert neki sokkal bővölködőbb a gondolkodása, ő sokkal jobban tervezett az életünkre, és nekünk kell a mi gondolatainkat oda fel hozzá igazítanunk. És csak így el szeretnék így mondani egy dolgot így magamról, így őszintén megosztani veletek, hogy én is sokat küzdöttem, és mai napig küzdök hazugságokkal így az elmémbe, és így sokáig küzdöttem egy olyan hazugsággal, hogy így elhitette velem a sátán, hogy én sose leszek senkinek se az első, hogy én egy lecserélhető vagyok, és hogy senkinek nem vagyok fontos, és nem vagyok elég értékes, és ez onnan eredt, így lementem így a gyökeréig, hogy így a családomban is mindig a nővérem volt anyáéknak a kedvence, mamának is mindig neki volt a kedvence. Nagyon sok olyan barátságom volt, hogy így 3 voltunk barátnők, és aztán jött egy új, és így ő lett utána így az ő barátnőjük, és valahol mindig azt éreztem, hogy egy annyira lecserélhető ember vagyok, hogy sosem vagyok senkinek se az első, és így csak így Isten megmutatta a szeretetét felém, hogy de neki én az első vagyok, mert értem is, személyesen meghalt, és volt egy könyv, amit olvastam, az a neve a Győztes gondolkodás, és azt írta benne az író, hogy például vegyünk egy példát, Pablo Picasso egy nagyon jó festőművész, és mondjuk tehát milliárdokért adja el a festményeit, de mondjuk én nem szívesen venném meg mondjuk azt a festményt, mert én nem vagyok festményrajongó, meg nem is nagyon tetszenek az ő festményei. És csak így attól függetlenül, hogy én nem venném meg, attól függetlenül az a festmény nem veszít az értékéből. És így azt mondta nekem Isten, hogy érted, az én egyszülött fiammal fizettem, és te bármennyire is, bármit gondolnak rólad mások, te akkor is értékes vagy számomra. És ja, csak így nagyon megérintett így Istennek a szeretete.
és így arra mutatott rá, hogy ezek mind hazugságok, és Isten folyamatosan leszeretné rombolni az elménkben a hazugságokat, csak át kell adnunk a mi gondolatainkat neki. És csak így szerettem volna egy konkrét példát hozni nektek, a Máté 4-ből, amikor Jézus bemerítkezett, és utána 40 napig böjtölt, és kiment a pusztába, és nem tudom, mennyire ismeritek, lehet, hogy sokan ismeritek ezt a történetet, de a sátán több felől próbálta megközelíteni Jézusnak az elméjét. Ugye elsőnek mondta neki, hogy a követ változtassa kenyérén, mert látta Jézuson, hogy már éhes. És ugye, hogy változtassa a követ kenyérre, és utána elkezdett Jézus Isten igéjével hadakozni, és azt mondta neki, hogy nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, amely Isten beszédéből származik. És utána a sátán elkezdte neki mondani a 91-es Zsoltárt, és tudnunk kell, hogy a sátán is ismeri a Bibliát, és tud azzal is jönni nekünk és támadni, és ugye mondta neki, hogy a angyalainak parancsot adott, hogy minden utadon vezessenek, ezért vesd le magad innen erről a hegyről, és Jézus ott is azt mondta, hogy ne kísértsd az Urat, a te Istenedet, és folyamatosan idézett az igéből. És csak így arra jöttem rá, amikor ezt olvastam, hogy azt hiszem, hogy ez így azt súgta nekem, hogy meg kell tanulnom Isten igéjét a szívemben rejteni. És meg kell tanulnom azt, hogy amikor jön az ellenség, akkor tudjak Isten igéjével hadakozni, és felfegyverkezve válaszolni. És csak így nagyon tetszik az az ige, hogy ejtsünk fogjul minden gondolatot a Krisztus engedelmességére. És azt hiszem, hogy amikor jön egy gondolat, egy ilyen hazugság, akkor azonnal meg kell állnunk, és Isten igéjét meg kell vallani az életünk felett, ezek a hazugságok ellen. És Pál így írt egy ilyen, tehát a Filippi 4:7-9-ben adott nekünk egy tippet, hogy miken gondolkodjunk, hogy az életünk békés legyen. Mindjárt fel is olvasom. Azt mondja Filippi 4:7-től a 9-es versig, hogy Isten békessége, amely minden képzeletet felülmúl, megőrzi majd szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. És utána mondja Pál, hogy végül testvéreim, azokon a dolgokon gondolkodjatok, amelyek igazak, dicséretre méltók, igazságosak, tisztességesek, szépek, tiszteletre méltók, kiválóak és dicséretesek. És továbbra is úgy éljetek és tevékenykedjetek, ahogyan azt tőlem láttátok, hallottátok, tanultátok és elfogadtátok, és akkor veletek lesz Isten békessége. És csak így olyan jó, hogy így Pál így leírta ezeket, hogy így adott egy útmutatást nekünk, hogy mind kell gondolkodnunk, ami igazságos, ami tiszteletre méltó, ami dicséretes, ami szép, ami tisztességes. És azt mondja Pál, hogyha csak ezeken gondolkodunk, akkor velünk lesz Isten békessége. És minden más gondolatot nem kell elfogadnunk, csak amit ír Pál ebben. És csak így számomra ez annyira felszabadító volt, és elkezdtem ezt gyakorolni így a mindennapokban, és azt éreztem, hogy így egy teljesen új a gondolkodásmódom, teljesen átírta Isten igéje a gondolkodásmódom. És ugye írja az írás is János 8:32-ben, hogy ahogy megismeritek az igazságot, az igazság megszabadít titeket. Felszabadul az elménk a hazugságok alól, ahogy egyre jobban megismerjük Isten beszédét, Isten igéjét. És csak így egy pár gyakorlati tippet szerettem volna nektek hozni, így azzal kapcsolatban, hogy hogyan tudjátok Isten igéje által megnyerni az elmétekben zajló csatát. Hát ugye elsőnek is ez, hogy be kell azonosítanunk a hazugságot az elménkbe, és az igazsággal kell helyettesíteni, vagy megvallásokat tenni. És azt gondolom, hogy nem elég egyszer a megvallásokat tenni, lehet, hogy napi több tucatnyiszor kell, és az elején valószínűleg így lesz, és csak így nagyon sokszor kell
tenni ezeket a megvallásokat, és ahogy egyre jobban tesszük ezeket a megvallásokat, egyre jobban mélyül el egy új árok az elménkbe, és egyre jobban elhisszük mi is, amit Isten felőlünk gondol, amit a mi életünkről gondol Isten. És a másik, amit én még sokszor alkalmaztam, az, hogy megtanultam egy igeverset, vagy kiválasztottam egy igeverset, és azt több fordításban megnéztem, vagy esetleg megnéztem az értelmezését is, és elkezdtem azon az igeversen gondolkodni, töprengeni, akár több órát, töprengtem, tényleg így megtanultam, megvallottam azt az igét, és csak így elmélkedtem azon az igén, és ahogy így egyre több igét megismerünk, és utána járunk több fordításba akár, és így megnézzük az értelmezését, egyre inkább átmossa az elménket Isten igéje. És írja is a Józsué 1.8-ban az írás, hogy ne hagyd abba ennek a törvénykönyvnek az olvasását, arról elmélkedj éjjel-nappal, őrizd meg és tartsd meg mindazt, ami ebben meg van írva, és akkor sikerrel jársz utadon, és boldogulsz. És ezt is azt hiszem, hogy többször kell tennünk, mert nem elég egy ilyen futólagos bibliaolvasás, hanem tényleg azt hiszem, hogy ezeket komolyan kell venni, és hadakoznunk kell a hazugság és az ellenség ellen. És ami még a harmadik, ami nekem még nagyon sokat segített, hogy felvettem egy hálaszemüveget, ami most nincs rajtam, de rajtam van, csak nem látszik. De hogy így felvettem egy hálaszemüveget, és elkezdtem hálásan látni az életemet, elkezdtem apró dolgokért hálás lenni, van meleg víz, van fedél a fejem felett, tényleg van ágy, amin aludhatok. Lehet, hogy nem annyira puha, de van egy ágyam, amin aludhatok. Halleluja! És csak így egyre jobban azt vettem észre, hogy annyira jó így minden, ami körülöttem van, és elkezdtem azért is hálát adni, hogyha például nehézségekbe kerülök, vagy nehéz helyzetekbe kerülök, mert tudtam, hogy ez fogja az én jellememet erőssé tenni a Krisztusban, és ez fogja a hitemet még jobban megerősíteni, hogy túlmegyek ezeken a nehézségeken, de Istennel, és meg fogja erősíteni az én hitemet. És mindig így örültem, hogy jött egy nehézség, most megint meg fog erősödni a hitem, most tényleg így megint Istennel, megint közel kerülünk egymáshoz, és csak így ezért is hálás voltam sokszor. És így írja a Zsoltárok 1-ben az írás, hogy ha éjjel, ugye úgy kezdi, hogy boldog az az ember, aki éjjel-nappal elmélkedik az igén, mert olyan lesz, mint a folyóvíz mellé ültetett fa, ami idejében megtermi a gyümölcsét. Nem hervad el, és nem lankad el, és minden sikerül, amit tesz. És így kell tennünk, hogy Isten igéjén kell gondolkodnunk, mert ez tudja valójában megváltoztatni az életünket, és csak őszintén nagyon sok ilyen pszichológiai könyvet olvastam már, ilyen önsegítő könyveket, önfejlesztő könyveket olvastam régebben, és valahogy így sosem sikerült annyira elmélyülnöm bennük, és mindig valahogy így a felszínt kapargatták, de olyan szívbeli és elmebeli megújulást sosem hozott, mint Isten igéje. És így hiszem, hogy Isten igéje élő és ható mindannyiunk számára, és mélyre hatol így a szívünkbe, és megítéli a szívünk állapotát, és a szívünk gondolatait. És így szeretnék imádkozni, így értetek. Aztán lesz egy kis csoportos beszélgetés, amiben lesznek kérdéseim, azt be fogom küldeni a szolgálói csoportba, és vannak kis csoportvezetőink, Alex, az egyik kis csoportos vezető, Csanád, én és Dorina. Szeretnék értetek imádkozni. Nem fontos amúgy felállni, ülhettek is. Ez nem Gyüli.
Drága mennyei atyánk, és csak jövünk eléd, itt egy szívvel és egy akarattal. Köszönjük, atyám, hogy te újra írod most a mi elménket, hogy felhozol olyan hazugságokat, amelyek régóta benne vannak az életünkben. Köszönjük, atyám, hogy a te igéd az élő és ható, és megítéli a szívünk gondolatait és a szívünk állapotát, és mélyre hatol a te igéd. És köszönjük, hogy most így nagy munkát végzel el bennünk, és gyakorolhatjuk az elme megújítását minden egyes nap, atyám. Szeretnénk, atyám, a te igédhez ragaszkodni. Szeretnénk a te ígéreteidhez ragaszkodni, hogy ezeket átvehessük, atyám. Nem szeretnénk arról a területről elmenni, amelyen te megígérted azt, amit mondtál nekünk. Atyám, nem adunk az ellenségnek teret, és megvalljuk egy akaraton, hogy fogjul ejtünk minden gondolatot a Krisztus engedelmességére. Amikor jönne az ellenség, megvalljuk, atyám, a te igédet, megvalljuk azt, amit te gondolsz az életünkről, és minél inkább meggyökerezünk a krisztusi identitásba. Atyám, csak köszönjük neked, hogy meg van írva, hogy aki elkezdi bennetek a jó munkát, az be is végzi a Krisztus napjára. És így áldom most meg az összes embert, aki itt van, és lerombolunk minden erődítményt, amelyet az ellenség az elméjükbe emelt, bármelyik területen is az életükbe. Ezeket lerombolom most az Úr Jézus hatalmas nevébe. Mert, atyám, te mondtad, hogy te hatalmat adtál nekünk, hogy kígyókon és skorpiókon tapossunk az ellenség minden erején. És most letapossuk az ellenség hazugságait, és kihirdetjük a szabadságot. Kihirdetjük azt, hogy szabadok vagyunk minden hazugság alól, amelyet eddig igaznak próbált elhitetni velünk az ördög. Atyám, megvalljuk, hogy mi nem a meghátrálás emberei vagyunk, hogy elveszünk, hanem mi a hit emberei vagyunk, hogy életet nyerjünk te benned. Atyám, köszönöm, hogy a mi életünk el van rejtve a Krisztussal együtt az Istenbe, és nem érhet bennünk semmilyen kárhoztatás. Köszönjük, atyám, hogy akik téged szeretnek, azoknak minden a javukra szolgál. És mi téged szeretünk, mi téged imádunk. A te igéddel akarjuk az elménket tele tölteni. A te igazságaiddal szeretnénk tele tölteni. Köszönjük, atyám, hogy te velünk vagy a világ végezetéig, mert te megígérted, hogy te békességet hagytál nekünk. De nem úgy, ahogy a világ hagyta, hanem te egy már teljesen más módon. Köszönöm, hogy te nem egy romlást terveztél az életünkre, hanem egy bővölködő, reményteljes jövőt szántál nekünk. És mi megállunk ezen a területen. És te megígérted, hogy nem felejtesz el addig minket, ameddig nem teljesíted azt, amit megígértél nekünk. Köszönjük, atyám! Áldjuk a te hatalmas nevedet, és köszönjük azokat a csodákat, amelyeket az életünkben teszel, és tettél eddig. Köszönjük, hogy értékesek vagyunk, és nem az határoz meg minket, hogy mások mit gondolnak rólunk. Mert te az egyszülött fiadat küldted el mindnyájunkért. Jézust, a te egyszülött fiadat küldted el, és ezt köszönjük, ezt az áldozatot neked, atyám. Szeretnénk erre mindig emlékezni, atyám. Köszönjük, atyám, hogy jöhetünk hozzád, amikor el vagyunk fáradva, hogy nem fogunk a világhoz igazodni, mert te mondtad, atyám, hogy jöjjetek hozzám mindnyájan, akik meg vagytok fáradva és terhelve, mert én megnyugvást adok nektek. Köszönjük, atyám, hogy te megnyugvást adsz a szívünkbe. Köszönjük. Áldunk téged, és szeretünk. Áld meg a kis csoportos beszélgetéseket, és csak hadd jöjjön fel bennünk az, ami nem odaillő, és cseréld le a te igazságodra, atyám.
Köszönjük. Az Úr Jézus nevében. Amen.